RAP, GPS. Mik ezek? A RAP, Renewed Approach to Program, a Világ Cserkészszövetség keretrendszere arra vonatkozólag, hogy hogyan érdemes kialakítani és karbantartani egy nevelési programot. A GPS ennek a megújított verziója. Nem az a GPS, amire most gondolsz, hanem Guide to Use Program in Scouting, ami a RAP-nak a 2020-ban kicsit aktualizált verziója. Mivel a RAP-ból készült magyar fordítás, mi ezt vesszük a munkánk alapjául. Ezért hívjuk HARAP-nak a Hungarian RAP-ot, tehát a magyar megújítási folyamatot. A keretrendszer lehetővé teszi, hogy folyamatosan karbantartsuk a nevelési programot, és mindig az aktuális igényekre szab. Másfelől pedig vannak benne változó és változatlan elemek. Ez azért fontos, hogy bizonyos dolgokat ne kelljen mindig újra gondolnunk. Például nem valószínű, hogy a cserkésztörvény vagy a cserkészfogadalom szövege változni fog a következő 10 évben. Ezért ezeket már össze is szedtük Nevelési Alapelemek címen, a honlapon megtalálhatjátok. Vannak viszont változó elemek. Ezek azok, amikkel mindig reagálni tudunk az aktuális szükségletekre. Ezeket 3-5 évente egy kutatás segítségével megújítjuk. Most tartunk az első ilyen szakasznál, és éppen össze fogjuk gyűjteni a tevékenységeket, amik segítenek, hogy aktuálisan reagálhassunk a jelenkor szükségleteire.